prijatelj rubrike All-Timer, OMV, energija za bolji život. Pogledajte ovaj predivni Peugeot 201 iz 1934. godine. Jedan od brojnih zanimljivih automobila ovde na All-Timer skupu u Subotici. A u narednih nekoliko minuta vidjet ćete nešto što se može podvesti pod pojam automobil. Mnogi posleratni evropski automobili nastali su za vreme Drugog svetskog rata kao tajna zanimacija njihovih konstruktora koji su radeći na tim projektima prekraćivali dane za vreme nemačke okupacije. To je bio i slučaj sa braćom Františekom i Mojmirom Stranskim u Češkoj, koji su 1943. predstavili prototip jednog vozila inspirisanog Morganom. Automobil je tokom godina nosio raznorazne nazive, ali je najpoznatiji pod imenom Velorex. Geza, da čujemo tehničke podatke. Tehát ez egy utolsó generációs Velorex 350 típusú jármű, egy kéthengeres, léghűtéses, keverékkel működő kétütemű benzinmotor, 16 lóerőt, képes maximálisan leadni, 4 sebességes mechanikus váltó van benne, és vinastarteres indításával a két pólus felcserélésével visszafelé be lehet indítani a motort, így van hátramenet benne. Ugyanannyi sebesség van előre, mint hátra. Nagyon gyenge pontja a fékrendszer, 3 darab bovdenes dobfék van, ami inkább csak lassítja, mint fékezi a járművet. Serijska proizvodnja kreće 1945. godine, a pošto metala nije baš bilo u izobilju, odlučeno je da karoserija bude od kože zategnuta preko metalnog rama. Zbog toga je ovaj automobil dobio i nadimak Slepi miš. Geza, kakav je u vožnji ovaj, pa da se otmeno izrazimo, Bacardi? Hát a utazó tempója az egy olyan 60-70 km/h sebességgel lehet vele tartósan menni. A kormányzása az egy elég jól kitalált fogasréces kormánymű, elég biztonságosan lehet kormányozni. A küllős kerekeknek köszönhetően kanyarokban nem mindig stabil a menet, de ezzel a 60-70-es tempóval nagyon sok helyre eljutottunk már, és hát mindenhol megcsodálják, amerre megyünk. Suprotno očekivanjima, privatna inicijativa u socijalističkoj Čehoslovačkoj nije bila baš odmah ugušena. Naime, tržištu je trebalo automobila bilo kakvih, pa je zato dozvoljena i njihova privatna proizvodnja. 1950. braća otvaraju novu fabriku u koju prelaze njih dvojica i svih 6 radnika iz njihove nekadašnje radionice za popravku bicikala. Vrlo brzo dostižu godišnju proizvodnju od 120 primeraka ovog automobila. Država je uredila da se Velorex prodaje preko listi čekanja, ali da taj automobil mogu da kupe isključivo osobe sa invaliditetom. Geza, na koji način su drugi ljudi dolazili do ovog automobila? Csehszlovákiában abban az időben cégek tudták megvásárolni ezt a gyártól, és amikor a cégeknél már kifutottak ezek a járművek, akkor a cégektől magánszemélyek tudták átvenni, így tudtak hozzájutni. 1954. godine sada već 80 radnika proizvodi 40 automobila na godišnjem nivou. Nažalost, te godine František gine u saobraćajnoj nesreći ispitujući novi prototip, a Mojmir odbija članstvo u Komunističkoj partiji Čehoslovačke. Drugim rečima to znači da su dani Velorexa kao privatne firme bili odbrojani. Geza, kako je tekla restauracija? Én ezt a járművet 2005-ben vásároltam meg, egy használhatatlan, teljesen lerobbant állapotban volt,
A vasvázat azt én festettem teljesen újra, a bőr külsőt a alapanyag megvásárlása után egy barátomék, akik kárpitosként dolgoztak, ilyet még soha nem csináltak, ez volt az első Verolex bőr, amit vartak, és ők is nagyon büszkék rá, hogy jól sikerült, ezen tanulták meg ezt, azóta már több ilyet készítettek. 3 éven beterült, és sok-sok utánajárás, sok-sok munkaóra, nem kevés pénz, de azóta használjuk, és nagyon sok örömünk van benne. Proizvodnja Velorexa trajala je do 1971. godine, do kada je sklopljeno 17.000 primeraka. Inače, 1996. 62% od svih prodatih Velorexa u Čehoslovačkoj još uvek su bili registrovani. U Češkoj postoje brojni klubovi ljubitelja ovoga trotočkaša koji vode računa o tome da procenat registrovanih slepih miševa se nipošto ne smanji.